Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Kós Hubert, olimpiai bajnok úszó. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, Farkas Dávid vagyok. Az Aréna rendkívüli adásában vendégünk Kós Hubert, olimpiai bajnok úszó. Szervusz, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen én is. A hét elején tértetek haza Párizsból, azután, hogy bő 2 hete most már olimpiai bajnoknak mondhatod magad, és ugye nem leszel sokáig itthon, de beszélgessünk majd az elmúlt bő 1 évtizedről, az úszásban eltöltött időszakodról, arról, hogy hogyan jutottál el a világ legjobbjai közé, miként lettél olimpiai bajnok, és persze sok más érdekességről is, de kezdjük talán azzal, hogy hogyan alakul a feldolgozás folyamata, mennyire tudatosult, és milyen hamar tudatosult, hogy olimpiai bajnok lettél? Még nem tudatosult, mert egyszerűen ez egy olyan dolog, ami hihetetlen még mindig nekem a számomra, és a világbajnokságot szerintem sokkal könnyebb volt feldolgozni, mert ugye nekem ez volt az életem célja, hogy olimpiát nyerjek, és nyilván ezek után most így új célokat kell kitűzni magamnak, de ez, hogy elértem az életem célját, ez egy olyan sokkoló pillanat volt, hogy meg tudtam csinálni azon a napon, és egyszerűen 2 hét eltelt, és még mindig nem hiszem el, vagy nem tudom elhinni azt, hogy én ezt megcsináltam, és olimpiai bajnok vagyok, és ez nagyon-nagyon fura kimondani még mindig, hogy olimpiát nyertem. De ha mondjuk százalékban mondhatnám, hogy hogyha 100%-a teljesen feldolgoztam, akkor most ilyen 20%-nál tartok, és az első ugye még amikor a 100 pillangó ment, akkor szerintem 1%-nál tartottam, szóval valahogy így. Akkor ez valószínűleg az ősz végére lehet meg így, ha arányosan halad, de a feldolgozás folyamatában ugyanakkor álmodsz még néha akár ezekről a pillanatokról, vagy napközben eszedbe jutnak a döntőnek a fontos momentumai? Igen, fura dolog, mert mindig, amikor lefekszem aludni, ugye arra gondolok, hogy nem úgy akarok felkelni, hogy még ugye a döntő előtt vagyok, mert én azt akarom, hogy most már nem akarok visszamenni a döntő előtti időszakra, mert voltak olyan versenyeim, hogy meg amúgy egész évben ugye erről álmodtam, hogy olimpián leszek, meg fogom nyerni. Úgy, voltak olyan napok, amikor azt álmodtam, hogy megnyerem, és utána felkeltem a következő nap reggel, hogy meg nincsen olimpia, és még nem jött az a pillanat, szóval ettől félek még mindig egy picikét, hogy ez az egész, ez csak egy álom, és egyik nap fel fog kelni reggel, és nem lesz igaz, de szerintem most már megnyugodhatnék, és nem kell ezen gondolkozni. Szurkolói szemmel nem feltétlenül volt mindenki nyugodt, bár mindenkinek más a taktikája egy döntőben, de ugye az elején nem kezdtél túlságosan jól, és aztán az utolsó métereken volt a nagy hajrá, amelyel gyakorlatilag a görög riválisodat meg tudtad előzni. Mennyire volt ez tudatosan felépített taktika, és mennyire hozta az adott döntő? Végig tudatos volt, és ugye már reggel az előfutamokban szerintem szívrohamot adtam a szüleimnek, hogy azzal, hogy elkezdtem nagyon-nagyon lassan az első 100-at, és utána az utolsó 50-en úsztam igazából azt az iramot, amit majd a döntőben ugye akartam úszni. Ott úgy jött ki, hogy 58-ra úsztam egy 57-et, vagy azt hiszem valahogy így, és ugye ilyet nem nagyon szoktak csinálni olimpián, hogy a második százon jobb időt úsznak, mint az első százon, úgyhogy ez taktikus volt egy picikét, hogy így tartalékoltam, mert ugye a 100-akon láttuk, hogy nem tartalékoltam annyit, mint kellett volna 100-háton, és így a délután nem úgy sikerült, de kellett az is, hogy lássam azt, hogy azért mégis be kell osztani az energiáimat. Aztán meg nyilván a döntőben összeraktam azt a 200 métert, amit ugye reggel gyakoroltam a második százon, és délután a középdöntőben az első százon. Szóval azt így össze kellett raknom, és tudtam igazából, hogy ha megcsinálom a tervet, és megcsinálom azt az időt, amit ugye tudok, picivel ugye nyilván rosszabb lett, mint egy tizeddel lett rosszabb, mint tavaly a világbajnokságon, de tudtam, hogyha azt az időt úszom, amit a világbajnokságon úszom, akkor nem lehet probléma, és ugye ezt mondta a Bab is, hogy stick to the plan, és ha megcsinálom, akkor nem lehet probléma ebbe. Ha már a tervről van szó, mennyire közös döntés az, hogy végül hogyan úszod az adott versenyeket?
egyáltalán nem közös, a Bob megmondja, hogy mit kell csinálnom. Nekem volt egy ilyen tervem előre, hogy hogyan kéne úszni, lehet, hogy a végén kellett volna kiengednem, ugye reggel már, amikor oda mentem, és találkoztam a Bobbal reggel, és mondta, hogy akkor ezt most így fogod csinálni, hogy az első 100-on nem csinálsz semmit, és az utolsó 100-on meg azt gyakorlod be, hogy milyen lesz a döntőnek az utolsó 100-a. És mennyire lehet ilyenkor a riválisokra reagálni? Mennyit látsz a többiekből? Mennyire láttad például a görög versenyzőt, aki egyfajta kamikáze taktikát ment, illetve neki ugye az első része alapvetően is erősebb, hiszen inkább 100-as úszó. Hát igen, őt egyáltalán nem láttam, én csak a 2 darab pályát láttam, akik mellettem úsztak, ugye a Mityukovat, meg a Kőcét, és tudtam, hogy nincsen értelme foglalkozni mással, hogyha megcsinálom a saját tervemet, akkor jól lehetek, akkor elő leszek, és meg fogom tudni csinálni, de a görögre nem számítottam, hogy ilyen jól fog úszni, nem számítottam volna arra, hogy ő lesz a második, én inkább az amerikaira számítottam volna, vagy a Hugo Gonzálezre, aki ugye világbajnokságot nyert, elvette tőlem a címemet, ugye világbajnokságon, mert most volt 24-ben Dohában, de erre nem számítottam, hogy a görög lesz a második, és azt hittem én is, hogy igazából csak egy 100 hátas úszó, nem tudtam, hogy tud 200 háton úszni. Ugye hátúszásban elvileg a versenyzők láthatják, hogy hogyan alakul a megmérettetés. Gondolom, hogy a plafonon, nem úsztam még sosem versenyen háton, tehát nem tudom, hogy ez hogyan működik. Kovács Benedek szokta mindig ezt csinálni, azt mondta nekem, hogy ő mindig nézi a részidejét. Én azt szerintem nem tudnám megcsinálni, mert egyszer néztem ki oldalra a víz alatt a középdöntőben, azt hiszem, hogy lássam, hogy azért mennyire vannak előttem, hol vannak. Ugye van olyan úszó, aki a szélén megy, és láttam, hogy nem, úgyhogy erre is jó volt az a víz alatti delfinem. De a döntőben már tényleg csak magamra fókuszáltam, és ott nem akartam még egy tizedet is eldobni azért, hogy kifordítom a fejemet oldalra. Mert az ilyesmi lassít akkor. Így van, persze, hogyha nézelődsz, és nem magadra fókuszálsz, akkor nem tudod beletenni ugye a 100%-ot, ami kell egy olimpiai döntőben. Ki is zökkenthet, vagy csak a technika maga lassít? Hát lassít maga, szerintem a technika nem fog kizökkenteni, de most és ezen gondolkoztam is sokat, hogyha balra nézek ki, és látom, hogy a görög ennyivel előtte van az utolsó 50-en, akkor lehet, hogy elkezdtem volna egy olyan technikában úszni, amivel ugye megpróbáltam volna még gyorsabban úszni, de az lehet, hogy nem lett volna annyira erős és annyira gyors, mint amilyen lett ugye a vége. Úgyhogy nagyon örülök, hogy nem néztem ki, és ugye ezért ilyenkor is jön be az, hogy tényleg csak magadra kell figyelni egy ilyen döntőben, mert lehet csinálhatnak a többiek bármint, de hogyha megcsinálod a tervedet, akkor bármi történik, boldog látsz. Csaptál egyfajta ünneplés, de összességében hogyan élted meg ezeket a pillanatokat? Elképesztő volt tényleg. Ahogy beértem, felnéztem, megint láttam, hogy csak az én nevem van ott abban a fél másodpercben, amíg beértek a többiek, és tudtam, hogy megcsináltam, és egy hatalmas ilyen teher esett a hátamról, és nem tudom elmagyarázni. Amikor ugye a tévé előtt nézem, vagy a tévé előtt néztem az olimpiát, akkor mindig csak boldogságot éreztem, amikor valaki megnyerte az olimpiát. Hogyha például visszaemlékszem a Danira, hogy boldogságot éreztem, ezt hurkoltam, üvölteszem a tévé előtt, és amikor beért, akkor boldogságot éreztem. Most, amikor én csináltam meg, akkor inkább egy ilyen felszabadultságot éreztem, vagy az, hogy tényleg lejött rólam egy teher. Én is boldog voltam nyilván, de ez ilyen sokkal furább volt az érzés, mint szurkolóként megélni, úgyhogy nagyon érdekes volt, de nem mondom azt, hogy egy rossz érzés volt. Mennyire volt flow a döntő alatt benned? Úgy volt ugye, hogy én tudtam, az volt a legjobb, hogy tudtam pihenni így a nap közben, és tudtam pihenni egy nappal előtte is, úgyhogy nem volt az, ami mondjuk a Európa-bajnokságokon régebben, hogy nem tudok aludni egyszerűen, és ez ugye 100 pillangóm volt utána, de az más okok miatt. Úgyhogy tudtam pihenni, és úgy mentem oda, hogy tényleg próbálok úgy gondolni erre is, erre a döntőre, mint bármi másik verseny, mert ezt egy milliószor leúsztam már, és tudom, hogy mit kell csinálni, és ezért is írtam rá a Chase Cayley-re, aki ugye Tokióban nyerte a 400 vegyest, és elmondta nekem, hogy nem megkérdeztem, hogy mit csinálok a kórumban, és azt mondta nekem, hogy nem szabad erre úgy gondolni, mint egy olimpiai döntő, mert
túl sok terhet teszel magadra ezzel, hogy azt gondolod, hogy olimpiai döntő, és akkor 4 év múlva van a következő, meg ilyenek, és azért nehéz nem erre gondolni ilyenkor, de én tényleg próbáltam azt így elfogadni benne, mert nyilván ő egy olimpiai bajnok, el kellett fogadni azt, amit ő mondta, hogy oda megyek a kórumba, és tényleg, mint hogy bármilyen másik versenyen lennék, meg kell csinálni a tervet, és azon nem szabad gondolkozni, hogy mi lenne, ha, meg mi van körülöttünk, csak meg kell csinálni a számot, le kell úszni, ez igazából csak egy 200 hát. Egy milliószor megcsináltam, mondom megint, és így próbáltam kimenni, és mondtam, hogy nem néztem az 5 karikára, meg semmire, csak a medencét néztem, és beugrottam onnantól kezdve, meg már tudtam, hogy mit kell csinálni. Egyébként van valamiféle kommunikáció a riválisok között az utolsó néhány percben? Nincs. Én nem beszéltem senkivel, csak szóval hallgatom a zenémet. Láttál olyan versenyzőket, akik megteszik ezt? Tehát, hogy akár mondjuk egy-egy szóval kibillentik a riválist? Van ilyen, mert szerintem a Phelps is ilyeneket csinált, hogy ő tudta valamiért mindig, hogy kinek mit kell mondani, hogy egy kicsikét így megzavarja őket egy döntő előtt, és én nem szoktam ilyet, mert én nem ilyen ember vagyok, hogy beszolgatok másoknak, meg ilyenek. Van, amikor van ott egy haverom, vagy akit nagyon jól ismerek, például tavaly Kovács Benedek a világbajnokságon, lepacsizok vele, és ennyi az egész, hogy kezet fogok valakivel, vagy ennyi, mert tényleg ott mindenki fókuszban van, és szerintem nekem is ugye meg kell tartanom ezt a fókusz, különben kizökkentem magam ebből a fókuszból, ebből a pillanatból, és nem sikerülne olyan jól az az úszás. Ha már Michael Phelps, az edződ Bob Bowman mennyit árult el Phelps trükkjeiből? Hát sokat, de igazából a legnagyobb trükk az tényleg az volt, hogy megcsinálta a munkát, és sokkal jobban edzett, mint bárki más, és én ugyanezt látom most a Leon Marchandban, hogy ő egyszerűen olyan szinten jobban edz, mint bárki más, akit valaha láttam az életemben, hogy nem is csoda, amit ő csinált most, ez a 4 arany, ezt inkább el is vártam tőle. Én gondoltam, hogy minimum 3 lesz, de az a 4, ez tényleg nekem olyan volt, hogy én tudtam, hogy ez lesz már. Úgyhogy a Phelps is ugyanez volt, hogy ő egy ilyen vadállat volt edzéseken, és egyszerűen nem érezte azt, hogy elfárad, nem érezte azt, hogy neki ez ennyi elég lesz, ő mindig átment a falon, és ugye ezért lett ő is ilyen eredményes. Mi mindent tanultatok egymástól Leon Marchanddal? Sok mindent. Nyilván már 1,5 éve vagyunk csapattársak, és főleg ebben az évben nagyon sok időt töltöttünk el egymással, így főleg azzal, hogy Bob elment Texasba, így csak páran mentünk át Bobbal együtt, és én voltam meg a Leon ugye az egyetlen, akik ott is úsztak, akik átmentek hozzá, úgyhogy sokat tanultunk egymásról, hogy milyen emberek vagyunk szerintem, és nem csak az úszásról volt itt szó, hanem másokról is, de az úszásban meg nekem nagyon-nagyon fontos, hogy legyen ott egy olyan ember, aki ugyanolyan jól edz, vagy még jobban is, mert ő ugye jobban edz, mint én, mert ez engem is nagyon-nagyon motivál, hogy ott van mellettem, és gyorsabban úszik, és meg akarom verni én is, meg akarok tenni mindent, hogy őt elkapjam, és van, amikor hátúszáson is megver engem, úgyhogy egyszerűen nagyon-nagyon érdekes, hogy ő mennyire jól edz, mert én ilyet tényleg nem láttam még sehol. A felzárkózás a 1,5 év alatt mennyire ment végbe? Még ha nem is ugyanazok a számaitok hát most. Szerintem úgy történt ez, hogy én pillangon fejlődtem fel jobban az ő szintjéhez képest, és ő meg háton fejlődött fel hozzám nagyon-nagyon sokat, ugye az ő szintjéhez képest, mert neki a hátúszás volt a leggyengébb úszásneme, és azzal, hogy én oda mentem, volt már így legalább egy olyan úszó, aki elő volt hátakon, és sokkal gyorsabb hátúszó edzéseket úszott, vagy sokkal gyorsabb hátidőket úszott edzésen, mint előtte, mert nem voltam még ott. Szóval azzal, hogy én ott voltam, és látta, hogy én ennyire nyomom a hátakat, ő is elkezdett velem versenyezni edzésen, és szerintem ez is segített neki abban, hogy 400 vegyesen ugye tavaly világcsúcsot ússzon, idén meg nem csak, hogy olimpiai rekordot úszott egy lassú medencében, hanem egyszerűen
olyan szinten verte a mezőnyt, amit nagyon-nagyon kevésszer lát az ember, úgyhogy tényleg nagyon sokat segítünk szerintem egymásnak, még így is, hogy azért én messze vagyok még attól a szinttől, amin ő van, de örülök, hogy tényleg, hogy ott vagyok, és tudok vele edzeni. Az öröm mellett azért ilyenkor van frusztráció, vagy bármiféle negatív érzés, hogy hát itt van melletted egy gép, akit gyakorlatilag alig lehet még edzésen is legyőzni. Hát igen, mert ugye most, de ez jó is részben, mert most nyilván nyertem egy olimpiát, és van, aki ilyenkor azt hiszi, hogy ez a top, és azt érzi, hogy lehet, hogy meg lehet állni, egy kicsikét le lehet lassulni, akkor elértük a csúcsot. De én nagyon nem ezt érzem, én ennek az ellentétét érzem, mert itt van mellettem egy olyan, aki 4-1 nyert, és nyert ráadásul még egy bronzot is. Úgyhogy ez fog engem motiválni, hogy nyerjek én is még többet, mert nem akarom azt, hogy ennyivel több érme legyen nálam, mert ugye egy csapatban vagyunk, és hát nem akarom megállni egynél, azt kell, hogy mondjam ezek után. Hogyan működhet ilyen esetekben a kapcsolat? Mondjuk a Formula 1-ben 20-25 évvel ezelőtt szinte elképzelhetetlen volt a pilóták közötti barátság. Ugyanakkor most éppen néhány héttel ezelőtt Lando Norris azt mondta, hogy hiába mondja ezt Juan Pablo Montoya, hogy a 2000-es évek elején nem voltak barátok gyakorlatilag a mezőnyben, most már minden teljesen másképp van. Így 2024-ben, akár csapaton belül, akár másan, akár más korábbi csapattagok, vagy a lendő csapattagok majd, akikkel Texasban együtt edzel, lehetnek-e barátok? Szerintem mindenki nagyon-nagyon jóban van egymással az úszósportban már alapból, szóval nagyon nagy barátságok vannak így nemzeteken belül, nemzeteken kívül, ugye más nemzetek nagyon-nagyon jóban vannak egymással szerintem, és ezzel, hát én a Leona azért vagyok ennyire jóban, mert mi ugye egy csapattársak vagyunk, és együtt harcoltunk a csapatért, ugye még tavaly, mert tavaly megnyertük ugye a bajnokságot Amerikában, és hát azt együtt csináltuk, és Magyarországon van tényleg az, hogy meg nem csak Magyarországon, hanem mindenhol máshol van az, hogy ugye az úszás egy egyéni sportág, de Amerikában meg máshogy gondolnak erre, hogy ott igazából az egy csapat sportág is lehet, meg az is az egyetemi bajnokságon, szóval ez is segített abban, meg az is segít nyilván abban, hogy nem ugyanazokat a számokat ússzuk, szóval egymásnak tudunk így szurkolni, és nem az van, hogy egymást ütjük, főleg most, úgyhogy szerintem ez is benne van, de én például a Ryan Murphyvel is nagyon-nagyon jóba vagyok, én szerintem ő egy nagyon jó ember, nagyon-nagyon jó sportoló nyilván, és attól még, hogy ugye riválisoknak nézhetnek minket 200 háton, szerintem nem kell, hogy ellenségek legyünk való életben az úszáson kívül. Minden ilyen ellenségeskedés csak vinné az energiáidat? Mert... Szerintem igen, meg nincsen értelme, hát hogyha valakivel jóba vagyok, akkor nem menjen el az a barátság az úszás miatt, és szerintem erről is szól az olimpia részben, hogy nem csak a sport, meg az sikerről szól, hanem arról is, hogy barátságokat építsünk, amik ugye egy életért szólnak. És az előfordul, hogy egy döntő után a másik eredményének tudsz örülni? Előfordul szerintem. Ezt ugye ugyanúgy az amerikai bajnokságon láttam, hogy én például harmadik lettem 200 vegyesen, és az egyik csapattársa meg második lett, és nem arra gondoltam, hogy jól lehettem volna első, nem arra gondoltam, hogy második lett a csapattársa, hogy nagyon-nagyon örültem annak, szóval tényleg vannak ilyenek, mert nem gondolom azt, hogy utáni kell másokat azért, mert megvertek, vagy jobbak voltak abban a pillanatban, mert mindenki szerintem nincsenek olyan úszók, akik tényleg ilyen nagyon-nagyon rosszat akarnak, vagy bármi ilyesmi, szóval szerintem nagyon sokan jóba vagyunk egymással. És az hogyan kezelhető, amikor a másik sikeresebb? Például, amikor Milák Kristóffal beszélgettetek, miként éltétek meg, hogy volt olyan, amikor egyenlő olimpiai bajnoki címetek volt, persze aztán ő utána visszaállította a különbséget, de már akkor mindketten olimpiai bajnokok voltatok. Így van, hát nyilván lehet ezt is nézni, de én szerintem nem fontos az, hogyha nem fontos az nekem, hogyha barátok vagyok valakivel, hogy ő mint nyert, meg én mint nyertem, szerintem csak legyünk barátok, és legyünk jóba, és szerintem ez így van a legtöbb úszókkal szerintem is, hogy
azon a napon, amikor verseny van, akkor nyilván jól úsznak, de amikor barátok vagyunk, és más csinálunk, és elmegyünk a hétvégén valahova csinálni valamit, akkor nem arra megy a téma, hogy kinek mennyi olimpiai bajnoki címe van. Ugyanakkor beszéltél arról, hogy talán Milák Kristófra is hatással lehetett az, amikor a verseny nagyjából felénél, te már megszerezted az olimpiai bajnoki címet, és neki pedig egy ezüstérme volt 200 pillangón, egy olyan döntő után, amelyben őt megverte Leon Marchand, és hogy ez talán változtathatott Milák Kristóf hozzáállásán. Elmondhatod, hogy mit mondtál neki? Hát én annyit mondtam neki, hogy ez sima lesz, ezt meg fogod tudni csinálni, ezt a 100-at. És mondtam neki már a 100 méter döntő előtt, hogy majd csinálunk utána egy közös képet az olimpiai aranyunkkal. És akkor láttam, hogy akkor jó, akkor mosolygott egy picikét, de nyilván én, hogyha tudtam egy picit is segíteni neki, akkor nagyon örülök annak, mert azért volt olyan pont, ugye én nem nagyon nézegettem ezeket, meg hallgattam erről, de utána, ami után már megnyertem, mondták nekem, hogy azért volt, nem volt még aranyunk, és sokáig úgy nézett ki, hogy nem is lesz aranyunk, vagy nem tudom, valamiért így azt hitték az emberek, hogy meg voltunk átkozva így az aranyok miatt, úgyhogy én azt így örülök, hogy el tudtam kezdeni az aranyesőt, és lett utána a végén 6 aranyunk, úgyhogy remélem, hogy a Kristófnak valahogy tudtam ebben segíteni, tudtam adni egy kis plusz motivációt, hogy menjen oda és csinálja meg azt a 100 PD-t. A Párizsban töltött hetek alatt egyébként változott valamennyit a kapcsolatotok? Szerintem én vele mindig valamilyen szinten jóba voltam, mert 2018-ban voltam először vele versenyen, a Junior Európa bajnokságon voltunk együtt Helsinkiben, akkor még nyilván én nem nagyon voltam annyira jó, 15 éves voltam, és 400 vegyeseken úsztam, meg ilyenekkel próbálkoztam, de már akkor is beszélgettem vele egy párszor, és a következő évben meg átjött a Duna Arénába edzeni, és akkor még vele edzettem egy picikét. Utána nyilván kimentem Amerikába, és amikor visszajöttem, akkor ugyanúgy így beszélgettünk az EB-n, meg ilyenek, és szerintem az olimpián azzal, hogy ugye mi ketten lettünk a 2 olimpiai bajnok az úszás, a medencés úszásból, így sokkal közelebb kerültünk egymáshoz nyilván, mert mentünk mindenhova, ugye csinálnunk kellett ilyen dolgokat, és szerintem sok időt töltöttünk együtt, és ez mindkettőnknek nagyon, nagyon jó volt. Láttad egyébként Milák Kristófon, hogy azért valamennyire felszabadította a bajnoki címe? Nem feltétlenül róla akarok hosszan beszélni, de mégiscsak ez egy olyan élmény volt kettőtöknek, amely gondolom, hogy összeköt, és mégiscsak te voltál hozzá közelebb, mert Milák Kristóf azért a nyilvánosság egy részétől elzárkózik. Igen, hát én ugye láttam a másik oldalát, mert most nem beszél senkivel, meg ilyenek, de velem beszélgetett, meg ugye kint volt ott a tesóm, és mentünk együtt ebédelni, meg ilyenek, úgyhogy szerintem segített neki nyilván, mert ugye az olimpia a legjobb verseny mindig, és hogyha ott valaki nagyon jól teljesít, akkor hát az a legjobb érzés, és én azt most megtapasztaltam, hogy milyen, és szerintem az is segített neki, hogy tényleg egy picikét így jobban érezze magát, mert neki volt egy kemény 2 éve most is. Szerintem most, hogy mindketten volt egy olyan társa, vagy úszós társa, aki majdnem, hogy ugyanazt csináltam, ugye csak más számban, így szerintem neki is jó volt ezt látni. És már a hét elején azt láthattuk rajta, hogy sokkal többet mosolyog, mint korábban. Kívülről is, belülről is látszódott ez a változás, ahogy felszabadult ő is? Igen, szerintem felszabadult volt, és boldogabb volt ugye verseny közben más, mert nyilván ott van egy kis teher, van egy kis elvárás, de utána meg, amikor már lement a versenyben, meg volt az arany, akkor nyilván láttam rajta, hogy boldog. Hogyan kezelhető az, hogy van olyan versenyző, és nem feltétlenül csak Milák Kristófra gondolok, aki jóval kevesebbet edz, mint a legtöbben az ő szintjén, és mégis hozza azokat az eredményeket, amelyeket akár néhány évvel korábban, nem feltétlenül időeredményben, de mondjuk éremben. Milák Kristóf, nem tudom, hogy pontosan mennyit edzett, ezt nem árult el, de az szinte teljesen bizonyossággal kijelenthető, hogy kevesebbet, mint a legtöbben az ő szintjén. Hát én azt nem tudom, hogy ő hogy csinálta, meg ő mit tud, meg ő hogy edzett, mert ugye erről nem nagyon beszélt senkivel, de én azt tudom, hogy én nagyon sokat edzettem ebbe az évbe, és én azt tudom, amit ugye nekem tanítottak, hogy
hogy a munkából lehet jó eredmény, és a munkából lehetünk nagyon jók, és lehet, hogy a Kristóf kicsivel többet edzett, akkor most több aranyérme lenne, vagy ki tudja, hogy mi történt volna akkor, úgyhogy én csak azt tudom mondani tényleg, hogy Bob nekem mindig azt mondja, hogy do your work, ez van a minden edzésnek az alján, hogy do your work, ez a kis kedvence, és nyilván igaza van ebben, hogy meg kell csinálni a munkát, és én meg is csinálom, és másfél év alatt azt a munkát, amit megcsináltam a Bobbal, egy olimpiai aranyig tudott elvinni engem. Hogyan képzeljük el a mindennapokat egy olyan csoportban, ahol egymás után érkeznek a klasszis úszók? Hát az edzések nagyon-nagyon nehezek, szóval az első, hogy ott tényleg nincsen olyan, hogy valaki nem csinálja meg a munkáját, vagy valaki nem ad bele mindent egy edzésbe, mert ott van a Bob, és ha látja, hogy nem csináljuk meg a 100%, vagy nem adjuk bele a maximumot, akkor egyből szól. Emelt hangon? Vagy nem kell? Emelt hangon, úgyhogy de az igazából ő tudja mindig, hogy mit kell mondani, főleg, hogyha nagyon-nagyon nehéz sorozat közepén vagyunk, akkor valahogy a tökéletes pillanatban a tökéletes dolgot elmondja nekünk, és egyszerűen ezt csak ő tudja. Nem tudjuk, hogyan csinálja, de tökéletes, és így tudunk egy kis plusz erőt meríteni, még így a semmiből ott a sorozat végén, de örülök is annak, hogy ott vagyok nyilván, mert hát ugye egyrészt jól úszom, de a másik része meg az, hogy én szeretek versenyezni, és nagyon-nagyon sok olyan úszó van ott, akivel tudok versenyezni edzéseken. Összességében egyébként mit szeretsz jobban, edzeni vagy versenyezni? Biztosan versenyezni. Verseny a legjobb. Az edzés az hosszú, meg nehéz, a verseny meg ugyanúgy nehéz, csak ott rövidebb és tétért megy. Hogyan képzeljük el, amikor edzésen van valamiféle verseny, akár két úszó, akár egy csoport között, akkor az mennyi adrenalint ad egy valós versenyhez képest? Sokat ad, mert nyilván a verseny az azért verseny, mert mások ellen úszol, mások ellen versenyzel, és amikor edzésen mondjuk van egy olyan sorozat, ahol felveszik az úszódresszt, és belőjük a versenyiramunkat, akkor mindig úgy osztja be Bob a sorokat, mert ugye vannak külön sorok, mert mindenki más idősában úszik, hogy így a pillangósok, a hátasok, meg a mellesek külön csapatba mennek, és jó, mert amikor mondjuk pillangón úszom, és a Leon is pillézik, akkor nagyon-nagyon nagy versenyek vannak köztünk, mert máshogy ússzuk az egészet. Én az elején megyek el egy picikét, és a végén jövök vissza, a közepe gyengébb a Leon, meg a közepén nagyon jó, szóval így mennek ezek a versenyzések, és mindenki tudja, hogy mit fog a másik csinálni, de így jó, mert lehet rá számítani, szóval ilyenek vannak, és nyilván van adrenalin, mert amikor nem vesszük fel a dressz, és valami hosszabb sorozat van, akkor ez egy kicsikét nehezebb, és amikor ezeket csináljuk, ezeket a rajtos feladatokat, amikor felvesszük, akkor az tud olyasmi lenni, mint egy verseny. A versenyzők között mennyire vannak beszólások, mennyire vannak odamondogatások ebben a közegben? Van egy pár, de csak a barátok szokták egymásnak mondogatni, ilyen nincsen, hogy valaki megtámad valakit bármiért, szóval a Chase szokott mindig pofázni edzésen, mindig beszólogat bárkinek, úgyhogy az a legviccesebb mindig, amikor ő mond valamit, de... Ő egy mókamester? Ő egy mókamester, ő igazából ő a legviccesebb szerintem a csoportban, és mindig mond valakit valakinek. A Bobbal is így tud viccelődni, és szerintem ő az egyetlen a csoportban, aki tud a Bobbal viccelődni, mert ő már ugye évek óta együtt vannak. Chase szerintem nem is tudom, hogy hány éves volt, de ő már annó a Phelps-el úszott, még amikor Baltimore-ba voltak, és nagyon-nagyon régóta ismeri Bobot, de mindegy. Szóval ők így tudnak viccelődni, és a Chase az mindig odaszól, hogyha valami nem úgy van. Egyébként mennyire dicsér Bob Baumann? A bírálatok, a kritikák, vagy pedig a javító észrevételek mellett? Hát nagyon-nagyon ritkán. Nagyon-nagyon ritkán. Ahhoz vagy egy nagyon jó sorozatot kell úszni, hogy versenyen le kell javulni. Úgyhogy ritkán van ilyen, de én azért hallottam már egy párszor.
Miket mondott ilyenkor? Good job. Ez a kedvenc, hogy good job. Na, that was good. Ennyi. Ennyit szokott mondani, nem viszi túlzásba a dolog. Nem különösebben bonyolult dicséret. Mit mond egy olimpiai bajnoki arany után? Hát azt mondta, hogy congratulations, azt hiszem akkor is good jobot mondott, és amikor látott az eredményhirdetésen, akkor mondta utána, hogy menjél levezetni. Ugye holnap egy 100 pillangó, szóval ennyi jutott nekem, de hát nyilván láttam rajta, hogy örül azért. Mit mondott Marchandnak? Elmondta Leo Marchand neked? Nem, de hát szerintem valami hasonló volt, hát nyilván azért más volt a 4. arany után, azt szerintem más lehetett a beszélgetés, de hát a Bob az ilyen, ő mindig a munkában hisz, és abban, hogy jó, vannak ezek a jó pillanatok, jó szép pillanatok, de utána meg egy hét múlva menjünk vissza, és kezdődjön megint a munka. Mennyit változott egyébként a mentalitásod, mióta a tengeren túlon dolgozol? Nagyon sokat, nagyon-nagyon sokat, és máshogy ugye nem változott volna szerintem, és ugye 2 éve, másfél éve vagyok kint, 2 éve még voltak olyan versenyeim, ahol nagyon izgultam egyszerűen, nagyon nem tudom, hát izgultam, és nem tudom, hogy miért, mert én azt hittem, hogy ugye a versenyen ez egy ilyen élet-halál pillanat, mindig egy ilyen, ugye főleg az Európa-bajnokságon, még az első Európa-bajnokságon, ami a Duna Arénában volt, ott ugye úsztam egy junior világcsúcsot a középdöntőbe, és utána a döntőre meg úgy mentem oda, hogy remegtem. Egyszerűen nem tudom, hogy miért, ezt meg kellett itt tanulnom szerintem kezelni, meg hát ugye jött az Amerika, ahol minden egyes héten volt egy ilyen komolyabb verseny, vagy egy nagyon-nagyon komoly verseny, ahol 100%-osan kellett úszni mindig, hogy kapjunk pontot, szerezzünk pontot a csapatnak, úgyhogy ez azzal együtt, hogy a Bob az edzőm, aki már ez volt ugye a 7. olimpiája, nagyon-nagyon sokat segített abban nekem, hogy átgondoljam ezt az egész izgulásos dolgot, és rájöjjek, hogy nincsen értelme izgulni, ezt az egészet, ezt így élvezni kell, és nem éreztem még 2 éve azt, hogy én oda hogy nekem helyem van így a nagyobb úszók mellett, de azzal, hogy kimentem Amerikába, és Bobbal elkezdtem edzeni, így már a világbajnokságon is éreztem azt, hogy most már tényleg itt a helyem, és tudok ellenük versenyezni, és szerintem ez volt a legnagyobb változás a tavaly előttről a tavalyra, de ebben az évben is szinte még tudtam ezen fejleszteni, tudtam ebben fejlődni, és hát nyilván egy olimpián nem lehet úgy oda menni, hogy valaki nagyon-nagyon izgul, mert akkor szerintem tönkre megy az egész. Mennyi idő kellett, hogy megszokd így ezt, hogy nyugodtan, higgadtan kell hozzáállni, nem érdemes túl izgulni, és egyáltalán az ottani edzésterhelést mennyi idő alatt szoktad meg tavaly január óta? Hát ez a mentalitás, ez nagyon sokáig tartott, mert ugye egészen 19 éves koromig ez ment, vagy 20 éves koromig ez ment, hogy izgultam nagyon, és az edzés munkát meg majdnem, hogy ugyanolyan nehéz volt megtanulni, mert én hozzászoktam, hogy itthon hosszabb edzéseket úszok, és több méterszámot, de lassabban. És ugye kint meg teljesen az ellentétét csináljuk, ott kevesebbet úszunk, de versenyiram közelébe, és ugye ez is segített nekem a rövidebb távokon, 100 háton, 100 pillangón, de az elején volt egy pár olyan edzésem, ahol tényleg azon gondolkoztam, hogy én ezt nem fogom kibírni, ezt nem fogom túlélni, nekem az kéne mennem, hogy egy yardos medencében is akkor úsztam először, hogy mit keresek itt én, nekem semmilyen közöm nincsen az egészhez, és ahogy teltek így a hetek, a hónapok, egyre jobban megtanultam, hogy ezt mégis hogyan kell csinálni, hogyan kell ebben úszni, és utána onnantól kezdve meg már jó volt az egész. Mennyire volt áttörés a 20. születésnapod környéke? Ugye januárban kerültél ki, március vége felé ünnepled a születésnapodat. Az a szűk 3 hónap már elég volt az átállás nagyjához? Szerintem igen. Ugye akkor ment már az NCAA is, az első NCAA-m, ahol valahogy így a semmiből felfejlődtem egy 3. helyre, meg egy 4. helyre. Szerintem
igen, harmadik helyre 200 háton, negyedik helyre 200 vegyes, vagy 400 vegyesen. És én nem gondoltam volna az év elején, hogy odaig eljutok, mert szerintem valami 10 másodpercet javítottam a 200-akon összesen, és az nagyon érdekes volt, de azzal, hogy azt meg tudtam ott csinálni, akkor mondtam, hogy na jó, itt sokat fejlődtem, lehet, hogy majd az 50-es medencébe is tudok majd fejlődni, és utána jött az az nem San Antonio volt, az Westmonti verseny volt, Westmont, ott vállaltam be először a 200 hátat így normálisan, jó formában, és úsztam egy olyan időt, amivel láttam, hogy vezetem a világranglistát, és akkor megkérdeztem a Bobtól, hogy akkor ússzuk ezt, mondta, hogy ússzuk ezt, és ennyi volt az egész, most meg olimpiai bajnok vagyok benne. Mikor határoztad el magadban először, hogy olimpiai bajnok leszel? Nagyon-nagyon kiskorom óta, hát amióta nézem az olimpiát, 2008-ban eldöntöttem, hogy én ott akarok lenni egy nap, és meg akarom csinálni. És hát ezért keltem fel minden reggel 5-kor, hogy reggel 6-ról odaérjek az úszodába, és csináljam az edzést, és tényleg voltak olyan napok, olyan pillanatok, ahol megkérdőjeleztem, hogy ezt miért csinálom, ez olyan nehéznek tűnik, meg olyan nehéz volt, meg így fájt az egész, és voltak olyan napok, amikor tényleg decemberben felkelni 5-kor, nincs semmilyen fény, nem hideg van, meg volt egy olyan időszak, ahol újították, még ugye nem volt meg a Duna Arena, és újították fel a Komjádit, ahol úsztam, és kint kellett úsznunk ilyen január környékén a kinti medencében, a hidegben, és ilyen konténerekben öltöztünk. Szóval hát voltak ilyen pillanatok is, hogy tényleg ezekben a pillanatokban elgondolkoztam, hogy miért csinálom, és minek, meg mennyi értelme van, de... Mi lendített át? Hát nyilván az is segített, hogy én sokszor nyertem országos bajnokságon, akkor még a korosztályos országos bajnokságok mentek, és ott azért nem úsztam olyan rosszul, voltak aranyérmeim, úgyhogy szerintem az biztosan segített ebben. De egy idő után ez is ugye kevés ahhoz képest, amilyen nehezen dolgozom, meg kemények az edzések, de valamiért bent maradtam, és én mindig szerettem az úszást, szerettem a vizet alapból. Az edzéseket ugye nyilván nehéz szeretni, de végigvittem és csináltam, és most itt vagyok, és olimpiát nyertem. A szüleid mennyit segítettek ezekben az években? Hát nélkülük nem tudtam volna megcsinálni, és tényleg, ha ők nincsenek, akkor én nem kelek fel, reggel 5-kor nem megyek le az oszodába, úgyhogy nélkülük ez közelében nem kerültem volna most így az eredményeimet nézve, de tényleg ők segítettek szerintem a legtöbbet. Nyilván a Magyar Úszó Szövetség is nagyon-nagyon sokat segített nekem az évek során, és főleg ebben az évben most ugye azzal, hogy kint vagyok Amerikában, mindig támogattak mindenben, bármilyen segítség kellett nekem, hogy Colorado-ba kimenjek az olimpiai edző központba, ott Amerikában, magaslaton, akkor segítettek abban, kellettek repjegyek, bármi ilyesmi, ebben is segítettek, szóval tényleg ők is ott álltak mellettem most, főleg ebben a 2 évben, amikor nem itthon voltam, és nekik is nagyon-nagyon sokat köszönhetek ebben az évben, meg hát a barátaimnak nyilván, akik mindig ott voltak, és szurkoltak, és ők is azt akarták, hogy megcsináljam, és meg is csináltam a végén. Változott bármi az olimpiai bajnoki címmel? Nem. Hát nyilván az, hogy többen keresnek most engem, meg még kevesebb időm lett így a nyaralásomból, mert ugye régen ilyen 2-3 hetek voltak a nyaralások, most tavaly 1,5 hetes nyaralásom volt, itthon, ugye az nem is nyaralás volt, csak itthon voltam, és most szerintem 1 hét a nyaralásom itthon ugyanúgy, úgyhogy egyre kevesebb így az időm, de hát nyilván érthető, mert sokan keresnek, és azért ez tényleg egy nagy dolog, még így is, hogy nem tudtam elfogadni, meg nem hiszem, hogy ez megtörtént, de tényleg megtörtént, és ezt így hát fel kell majd egyszer egyik nap fognom. Mennyit segített a teljes pályafutásodban, és akár mennyire járult hozzá a mostani sikerhez Magyarovics Zoltán, akivel több mint 9 évet dolgoztatok? Nagyon sok. Hát ő tanított meg engem ugye
így úszni. Szóval igazából a technikán, ami ugye nagyon-nagyon sokan mondanak, hogy a legjobb, amit láttak, meg a legszebb, meg ugye szerintem az olimpiai hivatalos Instagram oldal, amikor kitett, hogy megnyertem, ők azt írták, hogy egy technikailag tökéletes úszás, vagy valami ilyesmi, és nyilván az Zoli tanította nekem a technikámat. És hát 10 éven keresztül együtt dolgoztunk, nagyon-nagyon sok mindent köszönhetek neki, mert tényleg ő volt az, akivel a legtöbbet voltam, és nyilván ez, hogy kimentem a Bobhoz, ez csak félig ugye a Bobnak az edzései, meg az ő tudása, és a másik fele meg az, hogy vannak ott olyan csapattársaim, meg egy olyan versenyrendszer, ami másolhatatlan szerintem bárhol máshol a világon. Ez akkor azt jelenti, hogy ez az ideális recept, tehát a magyar rendszerben egy olyan úszótól, illetve egy olyan úszóedzőtől, aki pontosan megtanítja a technikát, mindent megtanulni, és aztán kint az ottani versenyrendszert hozzátenni, tehát ez így a siker kulcsa? Szerintem lehet ez is, de nagyon nehéz lenne ezt ugye Amerikában se olyan, hogy mindenhol jó edzők vannak, meg minden program jó, meg minden suli jó, mert ott is ugye be van az, hogy D1, D2, D3, és akkor be vannak az, hogy a D1-be lehet a legtöbbet úszni Division 1-be. Ott szerintem összesen, mert ugye itthon legtöbbször 20 órát edzenek az úszók, ott szerintem az van megadva, hogy 16-ot lehet, és én is 16-ot úszom. Division 2-ben már 12, és utána szerintem 10 vagy 8 környéke a D3, szóval ott már nagyon-nagyon nehéz lenne jól úszni abba az alsó divíziókba, és nehéz azért kijutni Amerikába, mert ugye a suli az egyik nagyon nagy része ennek, hogy valaki kijusson, meg valakit oda felvegyenek, szóval annak is jónak kell lennie, és annak szerintem nincsen értelme, hogy valaki kimegy Amerikába csak azért, hogy kimenjen Amerikába, mert nekem ezt is mondta a Bob, hogy ugye nem volt ez mindig így, hogy nem volt ennyire felkapva mindig Amerika, most kezdődött ez az egész azzal, hogy én kimentem és jól úsztam, de nagyon sok magyar ment ki Amerikába, és nem tudott olyan jól úszni, mert egyszerűen rossz helyekre mentek, szóval ott is ugyanúgy, mint bárhol máshol vannak rosszabb helyek, és vannak ugye nagyon-nagyon jó helyek, mint ahol én vagyok, meg vannak másik nagyon jó helyek, de ezt így nehéz megtalálni, főleg egy olyan embernek, aki itthon tanul megúszni, és itthon van, mert nem tudják azt az információt például, mint az amerikaiak, akik ott nőnek fel. De nyilván igen, ez a versenyrendszer, ez nekem nagyon sokat segített a fordulóimban, főleg most szerintem láttam mindenki, hogy azért ott nyerte meg igazából az utolsó fordulóm, az utolsó kidelfinezésem, mert most, hogy visszanéztem én is a versenyemet egy párszor. De szerintem, hogyha itthon valaki tud rövidpályás versenyre menni, akkor ezeket be lehet ugyanúgy gyakorolni. A 200 hát mellett milyen számokban látod még magad az új olimpiai ciklusban, vagy akár Los Angelesben az olimpián 28-ban? Hát most fogom megbeszélni ezt így a Bobbal, de ez a 100 hát 100 pillangó nagyon-nagyon jó kombináció volt ezen az olimpián, és hát ez a mellúszás, ez nekem valahogy még mindig nem működik, még mindig nem megy, és most pihentettem egy picikét így az Európa-bajnokság után, az nagyon nem tetszett, ahogy ott úsztam, úgyhogy nyilván én azt gondolom, hogy vegyes úszásra kell készülni, mert azzal, hogyha valaki jól tud vegyesen, akkor mindent jól tud, és hogyha én mondjuk mellen is fejlődök, akkor az nekem a pillangómnak is fog segíteni, hogy a pillangómat is feljebb fejleszti. De hogyha van egy Leon Marchand, aki 32-t úszik 200 vegyes közben az 50-mel résztávon, én meg egy 35-0-át, akkor az úgy picikét nehéz úgy versenyezni ellene. Illetve attól függ, hogy mi a cél, mert a bronzérem, illetve az ezüstérem még mindig hozható. Így van, de azt gondolom, hogy olyan számokat kell találnom, ahol fixen az aranyra megyek, vagy az aranyért harcolok, szóval megkeressünk például egy
negyedik számot esetleg a bobba, ami be tud majd illeszkedni így a 200-700 pillangó 100 hát mellé, és meglátjuk, hogy lehet-e ilyen, vagy lesz-e ilyen, de nyilván most ez a fél év, az arról fog szólni, hogy a rövidpályás VB-n jól ússzak, és hogy kielvezem azt, hogy olimpiát nyertem. Beszélünk majd a rövidpályás VB-ről is, de hogy látod, lesz még éles, nagyon komoly összecsapás, akár Milák Kristóffal, akár Marsannal a következő 4 évben? Szerintem lehet rá esély. Nyilván 100 pillangon, hogyha ugyanúgy fejlődök, mint eddig, és ugyanígy tudok majd versenyezni, mint ebben az évben, akkor Kristóffal egyértelműen kell majd versenyeznünk. Úgyhogy azt várom, hogy tudjak ellene ott versenyezni, és nyilván, hogyha mondjuk elindulnék megint egy 200 vegyesen, akkor a Leonnal lenne verseny, csak nem biztos, hogy ez valami nagy verseny lenne, hogyha a mellúszás az így sikerül, de meglátjuk majd azt is. Mire marad időd egyébként az úszás és a tanulás mellett? Szoktam játszani ilyen videójátékokkal, Németh Nándival szoktam nagyon sokszor játszani, amikor tudok. Nyilván ez úgy nehezebb, vagy akkor nehezebb, amikor vizsgai időszak van, vagy sokat tanulok, de amikor ezek nincsenek, akkor Nándival szoktam játszani, és hát én nagyon szeretek focizni, úgyhogy most itthon, amikor itt vagyok, akkor focizni fogok egy párszor, meg már fociztam is, de ezen kívül nem tudom, hogy Austinban majd ki kell találnom, hogy miket fogok még csinálni, mert az egy nagyon új hely. Golfozni szoktam még, de nem tudom, hogy ott mennyire jó ott a golf, szerintem jó lesz ott a golf is, úgyhogy majd azt kiderítjük, és ki fogom találni, hogy mi lesz ott. mi mindent vársz egyébként ezektől a texasi évektől? Azért mégiscsak nagyon más Texas, mint Arizona. Igen, nagyon más. Nyilván ott a medence, meg az egész suli, meg a kampusz sokkal jobb, mint ahol voltam. És lehet, hogy a világ leggyorsabb medencéje az a benti medence, ami Texasban van, azt mondta a Bob nekünk, és ott fog versenyezni mindig ilyen sulis versenyeken. Úgyhogy ezt nagyon várom. A kinti medence azt szerintem gyönyörű, ott nyáron ugye nagyon lehűtötték a vizet, és nagyon-nagyon imádtam ott abban úszni, amikor meleg volt kint, és ideg volt bent. De meglátjuk, most ugye van még 2 évem, vagy 2,5 évem a suliba, azt be kell fejeznem, és utána meg lehet, hogy könnyebb lesz majd készülni ugye Los Angelesre, úgyhogy meg készen lesz a suli, meg minden, és úgy megyek oda, hogy címvédőként majd egy olimpiára, és ez is fura ebbe belegondolni, hogy címvédőként fogok oda visszamenni. A tengeren túlon egyébként hogy néznek a külföldi úszókra, akik oda kerülnek a különféle egyetemekre? Szerintem ez régen máshogy volt, szerintem régen nem szerették ezt annyira az amerikaiak, amikor oda ment egy külföldi, mert ugye ritkább volt, és inkább a nagyon jók mentek oda Amerikába ugye az európaiak közül, de most meg én azt érzem, hogy nagyon örülnek, hogyha valaki kimegy Európába, mert tud hozni egy másik fajta nem edzőmódszert, hanem egyszerűen más szituációt, mert most az a fontos, hogy mindenki, hogy én azt láttam, amikor oda kimentem, hogy az a legfontosabb, hogy megnyerjék a bajnokságot, és ha ott tudnak hozni egy olyan úszót, aki tud versenyezni például nagyon jól Európából, akkor annak nagyon örülnek, mert akkor meg lehet szerezni a bajnoki címet, és ezért is örültek nekem annyira, amikor kimentem Arizonába, nem hallottak még szerintem rólam, de nem gondolták, hogy én egyszerűen kimennék oda, vagy bármi, és megkaptak. Ugye akkor mentem én is ki, amikor a Sárkányzalán, és ugye ő ugye már be volt ott jelentve, hogy ő menni fog 1 évvel ezelőtt, és én meg így egy ilyen egy pillanatról a másikra történtem meg, és nekem nagyon örültek, és befogadtak, és minden, és hát nyilván örültek annak, hogy tudtam hozni nekik a pontokat, és szerintem ez igazából erről szól már ez a rendszer, hogy legyenek ott olyan úszók, akik meg tudják nyerni ugye a bajnokságot. Beszéltél arról, hogy 2023 első hetei, hónapjai mennyire nehezen alakultak, hogy megszokd az ottani rendszert, de az életed során, mióta úszol, voltak olyan nehézségek, amelyeket le kellett küzdened,
Mert ugye botrányokat, különösebb kilengéseket azóta sem hallani rólad, és tulajdonképpen mindig is mintaversenyzőnek számítottál a korábbi időszakokban is, akkor, amikor még akár az utánpótlás edzők, vagy az utánpótlás szövetségi kapitányok beszéltek rólad. De milyen nehézségekkel szembesültél, akár ezekben az években, akár korábban? Voltak olyan évek, ahol nyilván nem úgy ment az úszás, mert szerintem mindenkinek így van, hogy nagyon-nagyon sokat edz valaki, és utána nem jön ki az a verseny, az az eredmény, amit ugye gondol. És ez már inkább így a 2021, 22, 23 környéke volt, és az ott kezdődött, ahol ugye megúsztam az olimpiai alszintemet, szerintem az volt nem, az 20-ban volt, mert ugye akkor volt a Covid. 20-ban megúsztam, és utána volt ugye ez a nagy, vagy nem, volt egy nagy kiadás, utána úsztam meg az olimpiai alszintet, és utána meg azt gondoltam, hogy akkor most nagy erővel belelendülünk így a történetbe, és akkor jön az olimpia következő évben, és én tényleg azt hittem, hogy azon az olimpián lehetek érmes, és minimum döntőt vártam magamtól, és oda mentem, megláttam, hogy ez milyen, és 20. lettem, szóval ez egy nagyon-nagyon sokkoló dolog volt. Ugye egy ridegebb környezetben, hiszen Tokióban egy Covid olimpiát rendeztek, igen. És szurkolók nélkül nyilván teljesen más a hangulat, mint amilyen igen. Most volt nektek Párizsban. Igen, de valamiért azt hittem, hogy sokkal jobb lesz, és nem tudtam egyszerűen megcsinálni azt, amit akartam, és nyilván akkor még ugye nem voltam ilyen jó versenyző, nem tudtam kizárni a többieket, és elindultam, mint az állat a legelején, mint ugye Michael Andrew, és szerintem előtte fordultam 100-nál, 200 vegyesen, úgyhogy voltak ilyen, nem azt mondom, hogy rossz döntés, mert ebben nyilván nagyon-nagyon sokat tanultam, de az nekem egy olyan pont volt, tényleg az nagyon-nagyon nagy mélypont volt, mert az volt az egyetlen szám volt az olimpián, és az egy hatalmas mélypont volt, hogy ott nem tudtam bejutni a döntőbe, és ebből kellett ugye felépítenem magam, de a következő évben meg 22-ben, igen, 22, akkor volt a rövid, vagy nem, akkor volt Budapesten a világbajnokság, és ugyanúgy bejutottam, ott be tudtam jutni a döntőbe, legalább tanultam azokból a hibáimból, amit az olimpián követtem el, és ott meg elvitt a szívem az elején megint a döntőben, és akkor robbant bele a máson. Megpróbáltam megint elmenni velük az első 150-en, hogy a magyarok előtt szerezzek egy érmet, és tényleg azt hittem, hogy ott is meg tudom csinálni, és ott se sikerült, ott az utolsó 50-en haltam meg teljesen, és bevittek utána engem az ilyen elsősegélyes szobába, úgyhogy az se volt egy túl jó pillanat, és akkor döntöttem el, hogy akkor megyek a bobhoz ki Amerikába. És utána néhány héttel később Rómában megnyerted az Európa-bajnokságot. Így van, és azt is azért nyertem meg szerintem, mert ott 4 számot úsztam, a 400 vegyest, 400 vegyes, 200 hát, 100 pillek, 200 vegyes, ez volt a 4 számom, és 400 vegyesen 4. lettem, 200 háton 8. lettem, 100 pillén 4. lettem, szóval már nagyon ideges voltam, hogy nincsen egy érmem sem, meg semmi. Úgyhogy úgy mentem oda arra a 200 vegyes döntőre, hogy igazából nem érdekelt már az egész, azt hittem, hogy ellenem van minden, és nem éreztem semmilyen fajta izgulást, csak úgy mentem oda, hogy akkor lesz, ami lesz, és meg tudtam azt valahogy nyerni, mert nem gondolkoztam azon, hogy mi lesz, ha nem csinálom meg, hanem azon gondolkoztam, hogy akkor le kell ezt a számot úszni ugyanúgy, és akkor is sokat tanultam abból nyilván, hogy így lehet nyerni, mert ugye az volt az első olyan igazi verseny, amit megnyertem, egy ilyen felnőtt verseny, amit megnyertem, és onnantól kezdve meg az összes világversenyen, amin voltam, nyertem. Szóval ugye a világbajnokságon, utána még egy Európa-bajnokságon, és utána még egy olimpián. Úgyhogy ott elkezdődött valami, ugye feljöttem az olimpia után, felépítettem magam abból a 20. helyemből, és azt szerintem nagyon-nagyon sokat tanított nekem, hogy ugye egyrészt megtanította, hogy milyen egy olimpia, és másrészt meg megtanította, hogy milyen felépülnék kudarcból igazából, és most itt vagyok 3 évvel később egy olimpiai aranya.
Folytatódhat ez a sikersorozat decemberben Budapesten? Reméljük, mert Budapesten még nem nyertem semmit, meg szerintem nem is nyertem érmet egy ilyen nagyobb versenyen, kivéve a világkupán, ami 21-ben volt szerintem, és az is ugye 200 háton volt, szóval azt a 200, először úsztam 200 hátat egy ilyen normális mezőnyben, először nyertem érmet, úgyhogy ez is ilyen érdekesség, de meglátjuk, most vissza kell mennem Amerikába, és folytatni kell a munkát. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és gratulálok az olimpiai bajnoki aranyathoz. Önök az elmúlt szűk egy órában Kós Hubertet hallották, most megköszöni figyelmüket a műsorvezető Farkas Dávid. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.